Pénteken rendhagyó angolórát tartottak a Paksi Energetikai Technikum és Kollégiumban. A különleges foglalkozást a radioaktív hulladékokat kezelő Kft. Szervezte, amely ezúttal a társadalmi szerepvállalás és a tájékoztatás új formáját választotta. Angol nyelvű tanóra keretében ismertette meg a diákokat a radioaktív hulladékkezelés helyzetével Magyarországon. A program célja, hogy a fiatalok ne csak magyarul, hanem idegen nyelven is megismerjék, hogyan történik hazánkban a radioaktív hulladékok biztonságos kezelése. A szervezők szerint így nem csak a nyelvtudásuk, hanem a környezeti tudatosságuk is fejlődik. Az RHK Kft. Idén kibővítette már meglévő iskolaprogramját, és a radioaktív hulladékok kezelésével kapcsolatos témákat élményalapú nyelvoktatásba integrálja, így szólítja meg a diákokat. Az angolórákon alapvető ismereteket adunk át a cégünk működéséről, a játékos interaktív módszertan pedig garanciája lesz annak, hogy a megszerzett ismeretek maradandóak lesznek. A diákoktól már is pozitív visszajelzéseket kaptunk, nagyon várják a második fél évben történő angolórákat. A radioaktív hulladékok biztonságos kezeléséről szükséges egyfajta társadalmi párbeszéd kialakítása, az ehhez elengedhetetlen információkat kapták ma meg a diákok. Nem titok az sem, hogy a tudatosító feladatkörön túl a szakember utánpótlást is megcélozza ez a program, különösen azért, mert középiskolásokon kívül a szakmai hallgatókkal is felvettük a kapcsolatot. És hogy miért pont angol órán? Mert amit angolul megtanulunk, azt magyarul biztosan megértjük. Az ESZI a program első állomása, de a kezdeményezés hamarosan más iskolákba is eljut. A tervek szerint a diákok több alkalommal is találkoznak majd a radioaktív hulladékokat kezelő Kft. Munkatársaival, akik rövidebb, ám tartalmas foglalkozásokon keresztül adják át ismereteiket. A következő években a program a folyamatos oktatásra épül, és ha sikeresnek bizonyul, a vállalat akkreditált pedagógus továbbképzési programot is tervez. Ennek során a hulladékkezelő Kft. Munkatársa az angol nyelvi oktatást végző tanárokat módszertani képzés keretében felkészíti a radioaktív hulladékkezelést bemutató játékos angolóra megtartására, hogy a tudás minél több helyre, minél több korosztályhoz eljuthasson.